Sanyiban, hát nem volt túl nagy fantázia arra, hogy a nevemből kreáltam ezt az embert, de hát ennek megvan az oka, hogy nem szerettem volna, hogy senki hogy megsértődjön, és ezért lett Sanyiba. Hát Sanyiba az én elképzelésem szerint egy idős, nagyon humoros öreg székely bácsi, akinek rengeteg humoros története van, és ezt esténként a kocsmával el is mondja. Azt hiszem, ezt ő Sanyiba. Van ismeretségi körödben van olyan bácsi, székely bácsi, akiből inspiráltad a figurát? Egy személy nincs, hogy azt tudja mondani, na ő az, vagy hogy róla van. Nem. Bocsánat. Sanyiba egy képzeletbeli személy. Több ilyen jó humorú székely bácsi, ennek az összessége Sanyi bácsinak. Nem tudom, elég hülyén fogalmazok, lehet nem is érthető. Nincs, egy személy nincs. Egy személy nincs. Ez több ember ez a Sanyi bácsi végül is. Mikor tudtál neki írni, és hogy született Sanyiban? Tehát, hogy ez a könyv az eldöntött, hogy na most írok egy ilyet, vagy jöttek ilyen... Nem, hát az első Sanyiban az megrendelésre készült, szinte megrendelésre, hogyha lehet ilyet mondani. Az úgy történt, hogy a Művészetek Völgyébe kaptam meghívást, ahol úgy volt, hogy én verseket kell felolvassak. Még Kolozsváron laktam, felültem a vonatra, hogy akkor megyek, és ott hívtak fel telefonon, mondták, hogy versek is lesznek tényleg, de az est második felében a humoré lesz a főszerep, és humoros történeteket is várnak, vagy humoros versek, vagy bármi, ami a humorral kapcsolatos. Hát nekem ilyen típusú versem, írásom nem volt. Én nem igaz, mondtam, hát erről nem volt szó, amikor meghívtak, de hát mondtam, na most már megyek, akkor valami lesz, valamit kitalálok majd én. Na de a probléma megoldódott már, hogy a vonat fülkébe, amelybe utaztam, vagy 3-4 ilyen székelyföldi vendégmunkás is utazott, akik Magyarországra jártak dolgozni, és ott azt mesélték éppen, hogy mi történt kint velük Pesten, a főnök, a patron az mit mondott, otthon mikor elmesélték, mit mondtak, egyáltalán hogy élnek, ott mit csináltak, ezt mikor otthon elmesélték, szóval visszacsatolások, a téma adott volt, és nagyon tetszett nekem. Egy idő után kezdtem figyelni, hogy miről beszélgetnek, nagyon tetszett, és akkor amikor ők leszálltak, azt hiszem Pesten szálltak le, én még tovább mentem, hát akkor végül is effektív csak nekem le kellett írni ezeket a dolgokat. Ebből kerekítettem az első történetet ezekből a párbeszédekből. Hogy fogadták? Hát nagy sikere volt. Hát végül is akkor jöttem én rá, elmentem, ezt itt felolvastam, mindenkinek nagyon tetszett, mondták még, de nem volt. És akkor jöttem rá, hogy hát végül is, hát én is székely ember vagyok, én is ki tudok találni, hát az észjárás tőlem nem idegen abszolút. És én is tudok akár kitalálni is ilyen történeteket, meg akkor jöttem rá, hogy rengeteg ilyen történetet tudok én is, amit hallottam itt-ott, csak úgy hát nem volt fontos, mert az ember nem ezeken gondolkodik, és akkor kezdtem el ezeket írni. Hogy írsz? Tehát itt konkrétan arra vagyok kíváncsi, Csuful. Ezt gondoltam, hanem hogy zajlik az életed. Tehát nyilván munkában mész, utána van egy írógép, egy íróasztal, egy kockásfüzet, tehát hogy írsz? Nem, nincsen. Annyira fontos szerintem, hogy képileg az ember lássa, hogy ír valaki. Laptop van és konyhaasztal van. Nincs. És a konyhaasztalról így elsöpersz mindent előtte? Vagy? Igen, hát az abban a körzetben, amelyikben befér a laptop. Annyi. Nincs nekem író, hogy is mondjam, műhelyem, vagy nem tudom, írószobám, vagy nem, semmi nincs. Van a konyhaasztal, van a laptop, van, és ennyi van. Lesz a folytatás? Igen, tervezem a folytatását, hát az most, az arról még talán korai beszélni, hát az felelőtlenül lehet ígérgetni persze, de szerintem korai még róla beszélni. És hogy fogadta a szakma? Mert azt már tudjuk, hogy a közönség jól, de a szakma hogy fogadta? Még kritikák nem jelentek meg róla, de hát nem is csoda, hiszen mennyi egy hónapja, jó, tehát nagyon hónap és pár hét telt el a megjelenés óta, hát még korai kritikáról beszélni. Szóljunk néhány szót az illusztrációról, mert hát nagyon fontos szerintem a könyvet nagyban emeli az illusztráció. Természetesen, hát körülbelül szerintem, hát most nem akarok százalékba beszélni, de hát sokat hozzátesz. Csillag István, csíkszeredai grafikus művésznek a munkája, ő illusztrálta a könyvet, amit ezúttal is köszönök neki, mert szerintem zseniálisan sikerült.
Mi lesz a versekkel? Versekkel az lesz, hogy van egy megkezdett kötetem, azt szeretném most az őszig befejezni, és remélem, hogy meg fog jelenni az ősszel a verses kötet is. Azt hiszem, nem mondok újdonságot, mindenki tudja, hogyha arról beszélünk, hogy internet, online, stb., hogy milyen nagyot dob egy könyvön, egy zenén, egy alkotáson, tehát reklám szempontjából. Ez nálad jelen volt-e? Igen, természetesen, hát, de most már úgy látom, hogy én is másoktól tanultam, hogy az ember, nem mindenki, de nagyon sok fiatal alkotó azt csinálja, hogy még a könyv megjelenés előtt elkezdi promózni úgymond a könyvet, és akkor csinál a Facebookon neki egy oldalt, ahova részleteket tesz ki, bele lehet olvasni. Hát tényleg ez egy reklám lehetőség, de ugyanakkor nem árul zsákba macskát, mert nem azt írja ki itt-ott, vagy megjelenik, hogy megjelent a könyv, bele is lehet olvasni, általában nem általában az esetek 100%-ában bele lehet olvasni, hiszen azért van ez az oldal, és így hogy terjed is a híre, és ez egy tisztességes dolognak tartom én, mert ha valaki beleolvas, nem tetszik, azt nem veszi meg. Hozzászólások a Facebookon például? Vannak, hát mindig vannak. Én negatív tapasztalataim ebből a szempontból nincsenek. Sanyiba, Székely 1 percesek. Pedig én a pénzemet nem iszom el. Engem a gyárban is szerettek. Mert akármilyen világ volt, én reggel a kapun a fél pálinkát bévittem. Fel is hivatott egyszer az igazgató. Azt mondja, Sanyika, ide figyeljen, a hülyeségnek legyen vége. Olyan Elvis koncerten voltunk, hogy mikor Elvis engem meglátott, azt mondta, "How do you do, my friend is Sanyi?" Bementünk egy nagy diszkóba, jöttek szembe a komák. Esküszöm, mindegyiknek olyan szeme volt, mint akkor káltak volna fel. Oda jön hozzám az egyik, azt mondja nekem, "Füvet veszel-e?" Ha mondom, szerinted lóval jöttem, bazd meg. Se nem hazugság, dögöljön meg a kutyám a Rexi. Már én az ember tisztelem és becsülöm. Köszönöm szépen! Én köszönöm a meghívást. Ez volt a mai aktuális, köszönöm figyelmüket, jövő héten ismét jelentkezünk, viszontlátásra!